Sziasztok! Dánia újra. Kicsit háztartási videót gondoltam készíteni. Megpróbáltam fülessel. Az előbb pakoltam ki, mert borzalmasan visszhangzik, nem tudom mitől. Mondanám, hogy almás, mondanám, hogy legújabb verzió, mondanám, hogy nem is volt olcsó, engedjük el. Sose szerettem, nem véletlenül. Több mindenről akarok most veletek diskurálni, illetve elmondani, ugye most dolgozok viszonylag már egy hete, 8 hónapos kihagyás után, azt már az előző videóban láthattátok, hogy számomra mit jelent, hogy újra dolgozhatok, egyébként is sajnos szeretek dolgozni, ez az egyik defektem, meg hát, hogy újra kicsit körforgásban lenni, meg hát nyilván a bevétel is fontos, úgyhogy ezt nem tagadom el. Roppant fáradt vagyok, jelenleg kettő munkahelyre köteleződtem el, ugye a konyháról már beszéltem Szkégenbe, azt nagyon szeretem, az igazából az én terepem, elég ügyes is vagyok, meg is dicsérnek, úgyhogy ez jól esik. És holnap van egy szabad napom, hát mondjuk ez még nem biztos, mert lehet, hogy a másik helyre is mennem kell, azt még majd holnap átnézem a naptárat, hogy fér bele. De viszont ma egy nap szabad nap, hát nagyjából ugyanazt csinálom, mint amit egyébként a munkában, főzök, mosok, takarítok és minden egyebet, úgyhogy picit azt akarom, ezt a pörgést bemutatni nektek. Egyszer már gondolkodtam rajta, hogy egyszer majd megmutatom nagyjából a házat, hogy én mit vettem, esetleg milyen áron, hol, de ez még várat magára, mert azért a nagyon személyes részeket majd még ki akarom belőle kalkulálni. Nyilván, ez bocsi. De viszont ma nagyon jókedvű vagyok, roppant fáradt, és nagyon fáj mindenem. Konyhán vagyok, ez nagyon jó, mint konyhai asszisztens, de azért belettem most már fogva ugye takarításra is, nyilván kolléganők ide-oda ugrálnak, kicsit fáradt, kicsit szabadság van, nyár van, azért ez a július-augusztus az itt elég brutál, már mint nyaralások szempontjából, ugye erről már beszéltem, hogy nagyon sokat mennek, én ezt egyébként értékelem és szeretem. Úgyhogy ma nagyon össze kellett mindent hangolnom. Hát az van, hogy például borok tekintetében ma direkt egy Spárba mentem be, ahol elvileg volt magyar bor is, igaz a némettel összetéve, nem találtam meg a polcon a magyar bort, úgyhogy jelentem, én rettentően ritkán iszom alkoholt, de ma úgy döntöttem, hogy ma egy kicsi pörgést fogok csinálni. Ruzsa Magdit fog most tanulni a dán kisfalu, úgyhogy egyenlőre még ez kis hangerőm van, miattatok, hogy halljátok, amiről beszélek, de úgy nagyjából még nincs teljesen összepakolva, de a házimozi rendszeremet azt elhoztam, még a kis hangfalak is fel lesznek szerelve a nem kicsi nappaliba, úgyhogy ezt nem engedtem el, hogy a zenét azt nagyon jó minőségben hallgassam. Még egyelőre keresem azt, aki össze fogja tudni rakni, de 6-ból már 4 hangfal működik, úgyhogy azért én ma csapok egy kisebb bulit. Igaz, hogy itt vasárnap van, de ugye én dolgoztam tegnap is, ma is. Hát így jártak a szomszédok, figyelj! Mégis egy elfogadó társadalom, úgyhogy eddig még nem szóltak. Néha a szomszédnak szóltam, hogy bocsi, kipróbálnám, kicsit késő van, de ő mondta, hogy nem szereti a zenéimet, úgyhogy toljam. Úgyhogy egy-két koncertet már kaptak, ma Ruzsa Magdit fognak tanulni. Én nagyon szeretem, kicsit a rockosabb verziójú albumot fogom letolni. És mellé ma rántott húsit fogok, nem találom meg a kamerán, hogy hol tudom fordítgatni, úgyhogy így fogom megmutatni nektek. A csirkét azt nagyon zabálják itt Dániában, az az elsődleges, ami nagyon megy. Én a csirkefilékből, már mint beszállítókból egyébként a lengyel csirkét nagyon szeretem, nagyon jó minőség szerintem. Már úgy, hogy a kontextusa is megmarad, és nagyon jó, nem esik össze felére, és stb. Úgyhogy most tálcásat vettem, ezt már feldaraboltam, és hát hamarosan
nekiállok ennek, de össze van minden hangolva, mert most már a mosás bent van, kiskutyák megsétáltatva, megetetve. És na, a borokra visszatérve, hogy sikerült azért egy jobbfajta francia chardonnay-t kifogni, úgyhogy ezt az előbb megsziszentettem, megnyitottam, úgyhogy kezdődik a pörgés. Itt jelentem, 5:30 körül van, de még 10:30-kor világos lesz, úgyhogy úgy tervezem, hogy holnap nem kell 4 órakor kelni, és akkor mindent lerendeztem, és most összehangolom a háztartási munkát. Egyébként már a porszívózás úgymond nagyjából megtörtént. Ezt most nem azért már, hogy ide érkeztem meg, de robotporszívóm az nekem már otthon is volt, úgyhogy ebbe Gizinek hívom, Gizi a társam, úgyhogy Gizella már feltakarított, nekem már csak a sarkokat fog kelleni. Ez egy nagyon jó kis kompressziós, lábmasszírozós téma, majd arról is akarok beszélni, hogy én egyébként a 8 hónap munkanélküli időmet majd mivel töltöttem, mert egyébként futással, de az előző munkahelyemen ugye ott extra szar munkahely volt, meg nagyon nagy volt a terhelés, és a jobb bokámba a belső kis csontok lesüllyedtek 1-2 centivel, úgyhogy voltam vele én már orvoshoz megyek, akkor nagy a baj, de voltam vele orvosnál, házi orvosom mondta, hogy akkor szakorvos, ortopédia, elmentem, mondtam, hogy műtsük már meg, vágjad fel, vegyed ki, zárjad le, azt hagyd menjek a dolgomra, de hát mondták, hogy itt ez nem műtét, itt pihentet, hát ma ennél jobban hova pihentessem, nem dolgozom, 2 kutyát sétáltatok, azokat se kéne, és akkor ott elengedtem. Volt egy kis, hát nem azt mondom, hogy konfliktus, de látta, hogy nem örülök, le is írt a papírra az összeset, hogy minek álltam ellent, és mit mondtam, meg vegyek ilyen extra magasítót, persze majd 2000 koronái 100 000 forintért ilyen extra talbetétet. Úgy voltam, mert addigra én már túl voltam ezeket megvettem, meg a kompressziós gépet, meg lézer készüléken van itthon, kaptam fájdalomcsillapítót, azt szedtem, 2 hónapig nem múlt el, és mondták, hogy hát itt pihentetés és mi, úgyhogy már az ortopédus után már azt mondtam, hogy akkor ezt most elengedtük, és akkor újra nekiálltam futni. Ugye én kézilabdáztam nagyon sokáig, de viszonylag mindig sportoltam. A futás volt az, amit hobbi szinten sem engedtem el, hogy azért mégiscsak valamennyire fitten tartsam magam. Úgyhogy egyébként most a munkanélküliségem utolsó részében, 10 hetes tervben 250 km volt a cél, de 280-at letoltam, mert hát tudtam, hogy amikor munkába állok, akkor azért erre kevésbé lesz lehetőségem, úgyhogy az utolsó 1 hónapot ugye én ilyen felfele ívelő teljesítménnyel terveztem ezt el, és az utolsó hónapban már, júliusban már minden nap futottam, úgyhogy ez sikerült, fittebb is lettem, 1 méretet lejjebb is mentem, mert hát ha munkanélküli vagy, akkor eszel, amikor jól esik, ezért nem szeretem a home office, de ez már megint más téma. Szóval ma rántott csirke lesz, közben főztem a kávét, közben vágyom mindenki egészségére. Kicsit kólával felöntöttem, hogy a buli ne gyorsuljon annyira fel. Tudom, engedjük el, jó? Nekem ez a taktikám, már hogyha ilyen ritkán vagyok. Közben még az is lehet, hogy a mosógép már lejárt. Van egy ilyen, így nagyjából csak ez háztartási helység, Büngerének hívjuk. Nagyon szeretem. Most már a mosógépem az le is járt. Váltakozó áramú szerződésem van, de hát most így értem haza, úgyhogy most nem a legideálisabb áron mostam, viszont szállítani nem fogok, mert tök jó süt a nap, úgyhogy de bentre majd a zárteraszra fogok teregetni, holnap jó meleg lesz. Azt már említetted, ugye olajkazánom van, nagyon
nagyon büszke vagy, édesapámmal nőttem fel garázsban, úgyhogy ilyen barkácsolásban, meg hogy hívnak egyébnek, megvan a helye, úgyhogy én nagyon szeretem, most már itt a gépparkot kialakítottam így nagyjából magamnak. Ez a ház, amit megvettem, ez mindig albérlet volt az elmúlt, szerintem 10-15 évben biztos, nem otthon volt, úgyhogy ennek megfelelően se virágok, se semmi úgy személyesre kialakítva, úgyhogy hát én nekiálltam, úgyhogy most igazából kaput építettem, hogy a kutyáim itt ne tudjanak, és ma még a rántott húst oda teszem, és akkor közben én még fát is fogok aprítani, mert ugye van egy hibrid kályhám, ami pellet és fafűtéses. Itt a kutykurútja az olajtartály. Ugye arról már meséltem, hogy most sajnos az iráni hepaj miatt elég drágán vettem az olajat, de hát ez most ilyen, viszont a kályhával fogok tervezni. A pellet az itt most jelenleg a legolcsóbb, legközkedveltebb fűtési rendszer, és akkor itt nem városi lakásról beszélünk. Hát ezt én építettem már, ez ilyen fatároló, hát igen, nem kell leszólni, ez házi készítésű, nőből is vagyok, ez lesz, amit idén tudok használni, az 1 éve száradt, a 2 éve száradt, úgyhogy ez most így alakul, és ehhez fogom még ma ezt felhasogatni. Sajnos sok nagy fám nincsen, de hát majd kertészkedek, majd idővel szépen minden meg lesz. Nagyjából innen tervezek majd kihalni az emberiségből. Elég szép nagy garást sikerült kikapni a házzal. Hát, ez nekem is fájt, biztos nektek is. Bocs. Kissé lelakott volt, de a lényeg, hogy nem ázik be Dániába. Én arra figyeltem nagyon, hogy ne legyen leginkább fekete penészes a ház és a mellékhelyiségek. Úgyhogy elég lelakott volt, most már elkezdtem egyébként a gipsszel kidolgozni, már elég csúnya volt a fal, úgyhogy ez azért már istenes, amit most láttok. Majd ki kell festenem, de szerintem ez már csak jövő évben lesz aktuális, ezt majd elviszem, így gyűjtögetek mindent, a pelletek, és hát, mint aki 10-11 hete költözött ide, elkezdtem belakni, a gépeket nagyon szeretek kertészkedni, mindent megcsinálgatni magam, úgyhogy sok mindent felpakoltam már a falra, nagyon sok mindent szeretek itthon magam megoldani, ha keréknyomást kell mérni, akkor most már arra is van gépem, permetezőket otthonról hoztam, szerszámokat meg itt vettem, ugye azt már említettem, hogy úgy jöttem el otthonról, hogy nyilván lakásgarást mindent eladtam, úgyhogy úgy volt kalkulálva, hogy volt egy adott költségvetés, hogy mennyire keresek házat, és akkor abba beleférjen az is, hogy ilyen alapvető, ami nekem önellátás, hogy ilyen gépeim, szerszámaim legyenek, úgyhogy fűnyíró nagyon szeretem, önjárós, segítős bicikli, ez most épp eladós, már nem a közelben van a munkám, nem tudom használni robotfűnyírót, még azt majd meg kell nézetnem, mert működik ugyan, de házzal együtt így, hát nem azt mondom, hogy megörököltem házzal együtt, hanem azt még sikerült ráalkudni. Úgyhogy hát kezdem szépen így kialakítani, de ezt nagyon szeretem, és ugye fahasogatom, azt is beszereztem, mert csináld magad akció lesz. Városon kívül a legtöbben ezt csinálják, ez is nagyon jó kis kép. Én szeretem a Stanley márkát, nem támogatna, hogy valaki elkezdi idén. És egyébként engem a Texas-t én nem ismertem, engem meglepett, úgyhogy nekem a benzines láncfűrészt is Texasból szereztem be, és meg vagyok elégedve a fűnyíróval is. Kicsit nehézkes, a burkolata lehetne jobb ennyi pénzért, de ebben most nem megyek bele, már nem műszakizok, pláne hogy csaj vagyok, akkor meg aztán minek.
Úgyhogy mosás lejárt, oda teszem a rántott csirkét, és amíg egy-egy adag meg fog sülni, addig kijövök fát hasgatni, ugye az lesz majd az idei adag, és még mellé azt terveztem, meg tudom mutatni, mert annyira talán nem mászunk bele itt a személyes cuccaimba, azért még ezt be fogom húzni. Itt van az irodám, ugye én online is egy-két privát dolgot csinálok, meg majd még indul is néhány dolog. Itt régen festettem, úgyhogy most megint neki fogok állni festeni, kreatívkodni, ezt nagyon szeretem, a kis művészi vénámat. És úgy döntöttem, hogy egy héten belül megveszem ide is a mostani fizetésemből majd itt ezt fogom kialakítani ilyen masszázs szobának, és akkor el fogom kezdeni. Hát arra pont alkalmas, hogy vendéget fogadjak. Ezt hosszú távon össze akarom nyitni, mert gipszkartonom oda a hálószobámban, de úgy döntöttem, hogy még egyszer ne kerüljek akkor a szarba itt, hogy ha kirúgnak, akkor hónapokig, pláne ilyen munkanélküliség mellett majd arra appelláljak, hogy biztos hamar kapok munkát, mert nem lehet hamar munkát kapni. Úgyhogy úgy döntöttem, hogy minden olyan kicsi privátot, amit én be tudok osztani időbe, azt el fogom indítani. Úgyhogy hát nincs olyan személyes cucc, egy gyors rápillantást adok. Imádom, én hosszú távon azt szeretem volna, hogy legyen egy nagy nappalim. Hát most aztán nagy nappalim van, ugye ez a kályhám, nagyon szeretem, hihetetlen jó meleget tud adni. Nem készültem erre ma úgy, hogy itt szoktam hesszelni, tévét nézni, itt van a masszázs, ott majd az még kialakításra vár, ott fogok tanulni, könyveket olvasni, és egyebet, úgyhogy rettentően nagy, akkora a nappalim most, mint otthon az egész lakásom volt, és van egy jó kis fedett teraszom, hát ezt se készítettem fel most, hogy megmutatom nektek. Ez is elég nagy, egy-két helyen beázik, úgyhogy megnézettem már szakemberrel is, most ez azért van így alápócolva ilyen eszközökkel, de egyelőre úgy tűnik, hogy saját magam meg fogom tudni csinálni. Egy ember fog kelleni nekem, majd a Tibor kedves ismerősöm átjön, hogy eléggé felmegyek a létrára, én már ott rosszul vagyok, úgyhogy ő nekem azért kell, hogyha leesek, akkor tudjam mentőt hívni, de úgy tűnik, hogy meg fogom tudni csinálni. Ugye itt azért elég sok, amit a tetőről lehoz a víz, az azért elég sok lerakódás van, megtisztítani nem tudom, mert egyszerűen akkora nagy, hogy létráról se érem át, tetőre meg aztán végképp nem szeretnék felmenni, úgyhogy ezt már én csináltam, itt ilyen betonos, nagyon megállt a víz, úgyhogy kisebbik kutyám, aki játsza a hülyét. Úgyhogy nagyjából így nézek ki, és akkor most nekiállok majd partizni, csak gondoltam, hogy ezt az érdekességet megmutatom nektek. Így hangolom össze, ha szabad napom van, és akkor mindent egyszerre gyorsba, mert hiába fizikailag nagyon fáj minden. Ilyenkor azért lelkes vagyok, hogy kicsit tudok itthon lenni, és akkor megint pörgetni a dolgokat. Úgyhogy igen, vasárnap van, engem nagyon megkever, hogy össze-vissza dolgozom, ugye a hosszú távú cél az a hétfőtől péntekig. Hát mellette a konyhát szeretném hosszú távra megtartani, a konyhai munkát. Nem feltétlen fog összejönni, hogyha ugye ez most a turizmus és a turizmusnak a vendéglátó része, de hosszú távon szeretnék visszakerülni, vagy belekerülni egy ilyen ételellátós, vagy olyan intézményrendszer hálózatba, ahol akár iskolának, akár idősek otthonának főznek, és akkor
megtartani a hétvégét. Nekem az utolsó 22 évben nem volt hétvégém otthon, úgyhogy ez cél is volt, mikor idejöttem, hogy nem is emlékeztem az érzésre, és megmondom őszintén, hogy eléggé rákaptam abba a 7-8 hónapban, amíg az első munkahelyemen dolgoztam, és nagyon hiányzik, és tényleg nem tudom a napokat, tehát engem nagyon megkavar, hogy most a hétvégére is be voltam osztva, holnap meg hétfő van, szabadnapon van, teljesen pénteki érzésem van. Igen, tudom, hiányzik egy lámpabúra. Majd megvan az illető telefonszáma, majd elmondom neki, hogy mit kellene még ide beszerezni, pótolni, és akkor majd összeírja nekem, azt majd beszerzem. Hát szépen lassan mert most igen, sok minden van azért, amit lehetne tenni. Úgyhogy ezt akartam most veletek megosztani. Hát mondanám, hogy legyen szép hétvégétek, mert nekem pénteki a feeling, de hát így vasárnapra, bár majd ki mikor nézi meg. Hát legyen legalább ilyen jó hangulatotok, úgyhogy én megyek, mert fel szeretném erősíteni a hangerőt, inni még a finom borból, és bepörgetni, mert a mosógép is lejárt, úgyhogy csók mindenkinek, szevasztok!